Szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánon túló részvevőket is. Nagyon örülök, hogy megtiszteltek minket jelenlétükkel. A Problem Prevention Holding, röviden PPH, a Hunor Trade részvénytársaság, a Nyílt Akadémia és a Tanoda 2000 Kft. Közös élet- és emberismeretfejlesztő képzésén. Én Farkas Tibor vagyok, a PPH egyik 9-es vezetője. Én Farkas Névet vagyok, szintén a PPH egyik 9-es vezetője. Először is megkérném Önöket, hogy a mobiltelefonjukat kapcsolják ki, vagy némítsák el, hogy ne zavarjon minket. Köszönöm. Érdemes lesz jegyzetelni. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket. Reméljük, hogy ez nem bántó senki számára, hisz nálunk mindenki tegezi egymást kortól nemtől függetlenül. A PPH előtti foglalkozásom gyógyszertári asszisztens volt, mára viszont már a PPH tanulói csapatszervezés a fő tevékenységünk. Pocsamán élek, Szabolcs-Szatmár Bereg megyében, a férjemmel és két kisgyermekünkkel. A PPH előtti foglalkozásom informatikus volt, mára viszont a PPH tanulói csapatszervezés a fő tevékenységem. Én is Pocsamán élek, Szabolcs-Szatmár Bereg megyében. Családi helyzetem házas. A mai képzésünket a legnagyobb tudású és tapasztalatú mestercoach és boldogság specialista a szervezetünk alapítója és vezetője fogja tartani. Az előadónk egy olyan vezető, akinek a tudása, képességei és tapasztalatai olyan paratlan kombinációban léteznek, ami egyedülállóvá teszi a bolygónkon. Ha megnézzük, hogy mi miben egyedülálló a mi vezetőnk, arra jutunk, hogy a vezetésével 4 területen ért el a szervezetünk piacvezető pozíciót úgy, hogy azokból 2 teljesen ellentétes indítatású tevékenység. A vezetőnk az egyetlen személy a Földön, aki az emberek javára egy kalap alá tudta hozni az anyagot és a szellemiséget. Ő az, aki élet és emberismeretet, továbbá a mindennapokban használható tudás terén a legtöbb információ átadására képes ma a bolygónkon. Közvetlen égi forrásból tanítja az embereket. Neki van a legrészletesebb információja a bolygó szinten legkésőbb 2035-re létrejövő elnyomásmentes szeretett korszakról, az aranykorról. Vezetőnk életküldetése az emberek lelki fejlődése és olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni azért, hogy bekerülhessenek az aranykorba. Szeretném megkérni vezetőnket, Szedlacsik Miklóst, mestercoacht, hogy jöjjön és tartsa meg a képzést. Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. Mennyire vagytok elégedettek a jelenlegi világunkkal? Ki az, aki nem elégedett? Azt tegye fel a kezét. Oké. Köszönöm szépen. Hát úgy látom, hogy nem vagytok elégedettek. Én sem. És mi elhatároztuk azt, hogy teszünk azért, hogy egy jobb világunk legyen. De mi baj van ezzel a jelenlegi világunkkal, nézzük csak. Hát sajnos van egy általános elbutulás. És az elbutulás következménye a helytelen cselekvés. Minél tudatlanabb egy ember, annál helytelenebbül cselekszik. Hát aminek a következménye ugye a rosszabb élet. És ugye minél tudatlanabb egy ember, annál több bajt és gondot okoz nyilván önmagának is és a környezetének is. Gondold át, hogy milyen lesz a jövőnk, a gyerekeink jövője, ha aktívan nem teszünk azért, hogy egy jobb világunk legyen. Na most kicsit visszamegyünk így a generációkon, akkor azt látjuk, hogy az egyel
idősebb generáció, mint én. Ugye az én generációm az 43-tól 67-ig van. 3, 4, 5, 6, 7, igen. 43-tól 67-ig. Az előtti generáció, az még alapvetően, ha megnézed, a férfiak, tehát mondhatni azt, hogy a nők nagy része 10 évesen házasodott, a férfiak nagy része pedig a 20-as évek elején. Tehát ami azt jelenti, hogy, egy generációval előttem, ugye 10 éves és 20 éves, tehát mit tudom, apám 20 éves korában házasodott, jó anyám egy kicsit később, 24. De az összes testvére az ilyen 10 évesen, a húgai, meg nővérei, az mind 10 évesen, tehát ilyen 18, 19 vagy 17 éves korában házasodott. Ugye anyu házasodott a lány, heten voltak lány testvérek, és ő házasodott legkésőbb, tehát 24 évesen. Tehát az összes többi 20 év előtt. Akkor ugye az én generációmban már egy kicsit ez tolódott. Ugye én voltam 23, tehát az még úgy viszonylag az elején van. És ugye a feleségem volt 19, amikor házasodtunk. Tehát még ez hasonló arány, ha jobban megnézem. Na most, és jött a következő generáció, a 68-tól 92-ig. Ott, ha megnézed, ez hirtelen lett egy nagy csúszás. Tehát láttam persze olyat is, hogy az előző generációban valaki később házasodtak. Tehát az előző, a szüleim generációjában később házasodott, tehát például 30 fölött volt a házasodás, a férfinél is, meg a hölgynél is. Tehát én láttam ilyen példát, de nem ez volt a jellemző. Az én generációmnál sem az volt a jellemző, hogy valaki mondjuk 30 fölött házasodik. A mostani generációban ez már jellemző, hogy ugye 30 év fölött házasodnak, ugye a legújabb generáció az 93-tól, ott meg aztán végképp látható, hogy 30 év fölött házasodik. Ez ugye miért mondom? Hát mert ennek van egy, hát igen súlyos következménye. Tehát az a következmény, hogy nem tudom te mikor házasodtál, ha elég korán házasodtál, akkor annak van egy olyan típusú következménye, hogy nem nagyon félti az ember a gyerekét. Tehát a fiatalon házasodik, nem nagyon félti a gyerekét. És ahogy egyre idősebben házasodik, annál inkább félti a gyerekét. Tehát annál többet aggódik a gyereke miatt, hogy a gyerekével nehogy valami baj legyen. És ugye én ezt láttam, hogy mivel az én szüleim úgy viszonylag, tehát főleg apám ugye 20 évesen házasodott, hát apámban semmilyen féltés nem volt az irányomba. Anyu volt, mert hát ő nem mondjuk 17 éves korában házasodott, hanem ugye 24, azért az már ugye egy nőnél lényegesen több. Ő benne már volt féltés, de apu nem engedte, hogy ugye anyu féltsen engem. Tehát egy 20 éves férfiba nincs olyan, hogy gyerekféltés. Bennem se volt, 23 éves koromban házasodtam, jó, ugye, de hát ugye megnézzük apunak, mikor születtem, 20 éves korában születtem. Tehát azért nem volt féltés, nem azért, mert mikor házasodott, hanem azért, mert mikor született a gyerek. Tehát apám
Tehát anyámnak 24 éves korában születtem, apámnak 20 éves korában születtem. Nulla féltés. Egy 20 éves férfi semmilyen szinten nem félti a gyerekét. Én nekem a Gergely kicsit később jött, mert 26 éves voltam, mikor született ugye a Gergő fiam. Nem láttam féltést, vagy nem emlékszem arra, hogy én féltettem volna. Marian, mikor a Gergő született, 22 volt. Ugye anyai féltés van minden anyában, már 22 éves korban, és anyunál is láttam ugye ezt. 24 éves korban szült. És lényeg az, hogy nem hagytam, ugyanúgy, mint apám, nem hagytam, hogy Marian féltse a gyerekeket. Szó szerint nem hagytam. Tehát szó szerint értsétek. És ugye mert azt láttam, hogy apám sem hagyta, hogy féltsen anyu. És ugye azt viszont láttam, hogy például apusomék későn születtek a gyerekek, 30 fölött. Tehát apusom is, anyósom is 30 fölött volt. És ők nagyon féltették a lányaikat. Jó, általában a lányokat jobban féltik, mint a fiúkat, ezt ugye köztudott, de ők nagyon féltették, tehát átlag fölött féltették. Ugyan láttam, hogy másnak is született lánya, népes a én általami rokonság, és gyakorlatilag nem nagyon láttam olyan szinten, hogy úgy féltették a lányokat, mint ahogy mondjuk anyósom, meg apósom féltette a két lányát. Na most, ugye miért beszélek erről? Most gondold végig, mondjuk a szülők féltik a gyerekeket, akkor ez tovább másolódik, a gyereknek is, ha lesz gyereke, fogja félteni a gyereket. Plusz, ugye bejön az, hogy késői gyerek, féltés. De mi baj van ezzel? Tehát mi baj van a túlféltéssel? Tehát én azt láttam, hogy akit túlféltettek, abban sokkal több a félelem, mint akit nem féltettek. Tehát felnőttként. Tehát gyerekkorban megszokja a félelmet azáltal, hogy féltik, és ezáltal felnőttként ott van benne a félelem alapszinten. Ott van a félelem. Ami azt jelenti, hogy ha valamibe bele kell kezdeni, akkor fél attól, hogy nem lesz sikeres, fél attól, hogy nem lesz eredményes. Érted? Fél ettől, fél attól, fél amattól, és igazából nem lesz kezdeményezője az életének. Tehát minél több egy emberben a félelem, annál kevésbé kezdeményezője a saját életének. És ez azt jelenti, hogy az illető nem, mikor döntés elé állítja az élet, akkor nem hozza meg azt a döntést, amit akkor meg kellene hoznia, hogy egy jobb élete legyen. Tehát nem meri meghozni a döntést azért, hogy változtasson, és egy jobb élete legyen. Miért? Mert minden döntés rizikós. Tehát a következménye a döntéseknek rizikos. De most gondold végig, hogyha egy ember féltve van, akkor kialakul benne a félelem, a félelem által kialakul benne a következmény, a negatív gondolkodás. Tehát a félelem alakítja ki a negatív gondolkodást. Tehát, hogyha benned van negatív gondolkodás, szoktál valamilyen szinten negatívan gondolkodni, akkor jó, ha tudod, hogy a félelmeiden alapul a negatív gondolkodásod. Tehát előtte félelmeket kellett kialakulni, félelmek alakultak ki benned, hogy negatívan gondolkodhass. És elkezdett egy ember mondjuk negatívan gondolkodni,
vagy elkezd negatívan gondolkodni, onnantól kezdve nagyon nehezen fog célokat megvalósítani, és ezért nyilvánvalóan nem mer belevágni dolgokba, mert hogyha bele kell vágni egy dologba, akkor ott ugye létre kell hozni, tehát meg kell valósítani dolgokat, létre kell hozni konkrét dolgokat, és meg kell valósítani célokat. És az illető inkább nem vág bele, hogy ne érje őt kudarc. De ugye miért éri az ember kudarc? Azért éri az embert kudarc, mert alapvetően nem jó a gondolkodása. Tehát minden a gondolkodásból fakad. Egy embernek alapvetően nem jó a gondolkodása, az azt jelenti, hogy alapvetően negatív a gondolkodása. Tehát mindegy, hogy kicsit negatív, vagy nagyon negatív, mert nem nagy a különbség. Tehát a kicsit negatív gondolkodás, és akármilyen hihetetlen, amit most mondok, a kicsit negatív gondolkodás és a nagyon negatív gondolkodás között végeredményben nem nagy a különbség. Miért? Mert ugye azt jelenti, hogy a kicsit negatív gondolkodású ember az többet fog építkezni, de többet fog csalódni, mert a gondolataival, a negatív gondolataival lerombolja az építését. Ugyanis mondjuk ez úgy működik, értsd, hogy mondjuk felépít, amihez kellett mondjuk 100% energia, és a romboláshoz kell mondjuk 5% energia. Tehát 20-a negatív gondolkodás képes lerombolni azt az építményt, amit létrehozott. Tehát most gondold végig, hogy mit tudom én, egy házat mennyi energia felépíteni, és egy bombával le lehet robbantani. Érted? Tehát egy bomba mennyivel olcsóbb, mint amiben került a háznak a felépítése. Érted? És már egy bombától romhalmaz az egész. Érted? Mennyivel kevesebb energia egy bombát létrehozni, mint mondjuk egy épületet létrehozni. Tehát ezt értsétek meg, hogyha egy embernek negatív a gondolkodása időnként, az is rombol. Tehát azt tapasztaltam, mert logikusan így működik, hogy az az ember, aki nem nagyon negatív gondolkodású, csak kicsit negatív a gondolkodású, a sok kudarcot megél. Amit az ember előbb mondtam. Csak ismétlés a tudás anyja, hogy próbálom, hogy egy kicsit rádöbbenj erre, hogy az, akinek nagyon negatív a gondolkodása, az nem ér meg annyi kudarcot, mert nem vág bele semmibe. Mert mindennel szemben negatív a gondolkodása, és semmibe nem mer belevágni. Érted? Ezért az élet egy nagyon egyhangú, egysíkú, rossz élet, nem sok változatossággal. Aki egy kicsit negatív gondolkodású, közel se úgy, mint akiről beszéltem, az pedig rengeteg kudarcot megél, azért, mert belevág dolgokba, elkezdi fölépíteni azt a dolgot, elkezdi létrehozni, elkezd benne sikereket elérni, majd az időnkénti negatív gondolkodásra úgy rombolja le, ahogy kell, mint amit Kőműves Kelemen csinálta, ugye balladában. Oké? Okay. Szóval a lényeg az, hogy gondoljuk végig, hogy milyen hatást tud létrehozni a negatív gondolkodás, és ezt a negatív gondolkodás, gondoljátok végig, hogy onnan indul ki, hogy mennyire féltettek gyerekkorban. Mennyire féltettek gyerekkorban. Mennyire féltettek gyerekkorban. Hát ott van benne féltés,
az félelem. Tehát létrehozták a félelmet a féltéssel. Gondold végig, egy gyerek az olyan, mint egy kamikáze berepülő pilóta. Semmitől nem fél. Aki már neve egy gyereket, az tudja. Hát nem addig, míg fekszik az ágyban és nem csinál semmit. Hanem onnantól, mikor elkezd járni. Oké? Onnantól. És gondold végig, hogy ezt a félelem nélküli életet a szülők létrehozzák, hogy legyen félelem az aggodalmaikkal, a túlféltéseikkel. Gondoljátok végig. Minél jobban féltenek valakit kicsiként, annál több félelme van. De már te felnőtt vagy, és nem hagyhatod, hogy ezek a szüleid által létrehozott félelmek, ezek befolyásolják a jelenlegi életedet. Tehát ugye beszéltem arról itt a szemináriumon, hogy miben vagyok más. Na most lehet, hogy abban is egy kicsit más vagyok, mint ti voltatok. Hogy én minden nyáron 6 éves koromtól 19 éves koromig, ameddig iskolába jártam, tehát jó, nem 6 éves koromtól jártam, hanem több mint 6 éves voltam, mert évesztes voltam. Tehát 6 és fél éves koromtól gyakorlatilag 19 éves koromig, míg kijártam a középiskolát, én minden nyáron a szülőktől függetlenül én Szabolcsban, a rokonoknál, Tiszabecsen nyaraltam, úgyhogy ott rengeteg rokon volt, az volt akinél itt aludtam, volt akinél ott aludtam, mindenféle volt. És minden nyáron ott nyaraltam teljesen szülők nélkül, másfél, két és fél hónapot. Egyfolytában. Jelentkezzen még, aki így élte az életét. Nem sokan, páran tették föl a kezüket. Jó, még egyszer ad lássam a kezeket? Aha. Igen. Na most, ami azt jelenti, hogy megmertek bízni másokban, hogy nem lesz ott gondod, nem? Tehát magyarul a szüleid nem féltettek, nem? Nem? Hát a szüleid nem féltettek. Akkor miért nem értél el hasonló eredményeket az életben, mint én? Mert ugye kulcs, hogy mennyire félsz, mennyire mertél életedben belevágni dolgokba, ha kudarcot vallottál, mennyire mertél felállni, mennyire mertél újból belefogni. Nekem ez nem volt gond. Én ha megszámolnám, hogy onnantól, hogy mondjuk az üzleti életemet 91-től hányszor kellett újrakezdenem, akkor lehet, hogy meglepődnél. És ez valószínűleg sokkal több, mint ahányszor te kezdtél újra. És nem volt bennem félelem az újrakezdéskor. Oké? Legalábbis ezt a félelmet simán felülírtam. Tehát engem nem állított meg a félelem. És akkor milyen egyéb félelmed volt, amit még kialakítottak? Mert hogy kialakítottak, az biztos. Tehát milyen korlátozásokat alakítottak benned, hogy mit ne tegyél? Tehát mit ne tegyél? Ne tedd ezt, ne tedd azt, mert ez lesz a bajod, az lesz a bajod. Milyen aggodalmak voltak? De nálam nem voltak ilyenek. Oké, nem voltak. A szülői aggodalmak nem voltak. Tehát itt vagy te most, és ugye úgy gondolod, hogy legalábbis remélem, hogy te nem a szüleid vagy, nem?
Te egy olyan ember vagy, aki szuverén személy, te hozod meg az életedben a döntéseket, miért befolyásol még mindig az, amit a szüleid tettek veled? Miért nem akarnál ebből kikerülni? Miért nem akarnál egy sokkal szabadabb életet élni, ami azt jelenti, hogy félelemmentes életet? Miért jó az neked, hogyha a félelmeid vezérelnek, és nem mersz új dologba belefogni? Miért jó az neked? Tehát miért olyan emberekre figyelsz, akik lehet, hogy még jobban félnek, mint te? Akik nem mernek váltani, akik azt gondolják, hogy az a biztos, hogy keres egy munkahelyet, ha nincs, ha van, akkor meg azt a munkahelyet megtartani. Tehát most gondold végig, miért jó ez? Miért jó ez? Miért jó az, hogy, na most mondok példát, itt vagyunk mi városiak, én személyesen, ugye én Budapesten születtem, végig Budapesten éltem, apám is ugyanez, anyám pedig jött ugye Szatmárból, tehát Tiszabecsről. És ugye a városi ember az nem gazdálkodott. A városi emberre jellemző, hogy vagy volt egy ipara, vagy egy boltja, nem? Vagy pedig alkalmazott volt. Mert hát a városokban voltak a gyárak, stb. Mit csináltak a vidéki emberek régen? Vagy állattartásból, vagy növénytermesztésből éltek. Nem? Tehát, de ezt gondold végig, a város az arra való volt, hogy igazából az ipart kiszolgálják. A vidék, tehát most nyilván nem a kisvárosokra gondolok, ahol szintén valamilyen szinten állatot tenyésztettek, vagy földet műveltek. De a városokra nem az volt a jellemző, hogy állattartás, növénytermesztés. Tehát a városok azok az ipart szolgálták ki. A vidék az mindig az állat és növénytermesztéssel foglalkozott. És ez volt a normális működés. Most furcsa módon, ugye megmaradt a város, az megmaradt az ipar kiszolgálására, de furcsa módon a vidék az ugyanezt kezdte csinálni, mint a város. Már nem tartanak állatokat, már nem termesztenek növényeket, mégis falun laknak. És úgy élnék, vagy úgy akarnak élni, mint a városiak. Nem fura. Nem bolondult meg egy kicsit a világ? Hogy a vidék azért vidék, mert a vidéken ott mindig évezredeken keresztül állatot is tartottak, és növényt termesztettek. Érted? A városi ember nem csinált ilyet sose. És most a falusi ember ugyanazt akarja csinálni, mint a városi ember. Miért? Mert a növénytermesztés, meg az állattartás az vállalkozás, az üzlet. Oké? Az üzlet. És nem mernek üzlettel foglalkozni. Nem mernek. Ehhez úgy próbálnak élni, mint a városi emberek, akik jó része mindig alkalmazott volt,
csak nem éltek annyian városban, mint manapság. Tehát a városok létszáma az jóval kisebb volt régen. Tehát kialakult az emberekbe a félelem, és nem mernek belefogni dolgokba. Tehát most itt van a növénytermesztés, meg az állattenyésztés. Ugye nagyüzemű módon kezd el működni itt Európában. Tehát ugye egyre kevesebb az olyan termelő, mint régen. Tehát akik saját, mit tudom én, kis állattartók, már mint úgy értve, hogy kevés állatot tartanak a nagyüzemhez képest, meg kevés növényt termesztenek a nagyüzemhez képest. És ugye a vidéki ember is veszi a gazdaságokban termelt növényeket, és tipikusan azt csinálják, hogy mit tudom én, a magyar élelmiszereket eladják tőlünk, mit tudom én, 1000-2000 kilométerre, a külföldi élelmiszereket meg 1000-2000 kilométerről hozzák be. És akkor a vidéki emberek is eszik az 1000-2000 kilométer távolságból hozott élelmiszereket. Ezzel mi a baj? Az, hogy az ember szimbiózisban él a környezetével. És ha nem a környezetünkből táplálkozunk, akkor egyre több olyan ember lesz, aki allergiás. Milyen allergiás? Tudom én, nem a fűre, fára, most ne arra ész, hanem a táplálkozására allergiás. Tehát meg van határozva, hogy hány kilométerről lehet az ember. Ha annál távolabbról eszel, akkor az emésztésednek ez gondot jelent. Oké? Minél közelebbről eszel, annál jobb. Tehát a városi embereknek az élelmiszerét a közvetlen környezetében lévő vidéki emberek termelték meg. Ezáltal a városiak is egészségesek tudtak maradni, mert nem messziről fogyasztották az élelmiszert. Most direkt csinálják azt, direkt, hogy elviszik az ország élelmét, behozzák egy idegen ország élelmét, amely jó messze van tőle, hogy emésztési problémáik legyenek az embereknek. Tehát egészségügyi problémáik lesznek. Márpedig, ha az emésztés nem tökéletes, akkor ez minden szervünkre kihat. Tehát minden szervünk működésére kihat. Oké? És akkor ezáltal ugye egyéb szervek is sokkal könnyebben meg tudnak betegedni. És ez tuti, hogy tudatosan csinálják, mert ezt tudják, de nagyon kevés erről az információ, hogy ez így működik. Hogy a közvetlen környezetedben lévő élelmiszereket kellene fogyasztani. És hát max. Ilyen 100-200 kilométerről lehetne hozni az élelmiszert. De azt is bizonyos olyan típusú élelmiszereket. Érted? Tehát például mondjuk a tej, termékek, hús, a tejtermék a legközelebbi, amit onnan kellene fogyasztanod, pár kilométeren belül, és a hús a következő, amit szintén pár tíz kilométeren belül kellene enned. És akkor vannak ugye a gyümölcsök, meg a gabonafélességek, meg egyéb ugye zöldségfélességek, meg van határozva, hogy hány kilométeren belül kellene enni. Ezzel nem is volt gond évezredeken keresztül. És ez a jelenlegi világunkban úgy, ahogy van, így felbojdult. És miért? Nagyon egyszerű. Mert az emberek, a vidéki emberek nem mernek termelni. Nem mernek termelni. A városi emberek meg nem tudnak arról, hogy a vidéki emberektől kellene megvenni a termékeket. Nem tudnak róla. Hanem mit csinálnak az emberek? Úgy vásárolnak, és ott, és azt,
ami a legolcsóbb. Nem azt nézik, hogy honnan származik. Nem. Hanem azt nézik, hogy mi a legolcsóbb. És most gondold végig, hoznak egy olyan országból terméket, ahol nagyon nagy mondjuk az állami támogatása az állat- vagy növénytermesztésnek, ezáltal olcsón tudják eladni a terméket a gazdák. És mi nálunk például Magyarországon kisebb az állami támogatás a termelésre, tehát a állat és növény termelésre kisebb az állami támogatás, ezáltal a gazdák drágábban tudják eladni a terméket. És az emberek nem figyelnek ilyeneket, mert fogalmuk nincs, nem tudják azt, hogy az egészségükről szól a történet, de azt tudják, hogy mekkora a pénztárcájuk, és ugye minél többet megspóroljanak, ha minél olcsóbb terméket vesznek. És fogalmuk nincs, hogy az honnan származik. De most miért beszélek erről? Hát mert gondold végig azt, hogy miért kell neked olyan életet élni, ahol a pénztárcád miatt nem nézheted meg, hogy honnan származik valami, és az olcsót kell megvenned, és nem azt, ami neked jó lenne egészség szempontjából. Miért nem akarnál egy olyan életet élni, és ez csak most egy példa, hogy azt vegyél, ami jó neked, és nem azt, ami muszáj. Mert az anyagi helyzeted nem engedi meg. Tehát szerinted az a normális emberi működés, hogy megvedd a szemetet, azért, mert nincs pénzed a jó minőségre. És itt most nem ruháról beszélek, mert azt nem eszed meg, hanem a táplálkozásról. Hiszen a táplálkozás, mint mondtam az imént, az meghatározza a szerveidnek a működését. Tehát, hogyha valami nagyon távolról jön, élelmiszer, amit még sose fogyasztott a szervezeted, de az elődeid, tehát szüleid, nagyszüleid, dédszüleid sem fogyasztottak olyat, azzal a szervezeted nem tud mit kezdeni. Képzeld el. Persze, földolgozza, kijön belőled, csak nem hasznosít belőle semmit. Tehát olyan, mint hogyha papírt ennél. Körülbelül. Oké? Azt is megemészteni a cellulózt. Csak nem hasznosítana belőle semmit. Érted? Hiába van benne táplálék, és hiába mondjuk az az afrikai törzs, azt táplálkozza egész évben, nem számít. Érted? Mivel a mi szervezetünknek idegen, az olyan, mint hogyha papírt ennél. Oké? Szóval gondold végig, hogy nem kellene elgondolkodni azon, hogy havi szinten több jövedelemre lenne szükséged. Tehát most mondom azoknak, akik úgy gondolják, hogy a jövedelmük elég. És elég ahhoz, hogy rendszeresen bevásároljanak. Az előbb említett módon, hogy nézik, hogy hol mi kedvező, meg hol mi akciós. Miért jó ez? Miért ne
lehetne egy olyan életed, ahol megengedheted, hogy mondjuk ne akciós terméket vásárolj, hanem jó minőséget. Miért nem? Miért nem az lenne a normális működés? Mint ami régen volt. Hogy akkor lenne pénzünk arra, nekünk mondjuk magyaroknak, városi embereknek, hogy megvegyük a környezetünkben élőknek a termelését, érted? Nem lenne ez a normális működés? És akkor képzeld el, az embereknek lenne munkájuk. Ma a lakosság fele legalább városban él itt Magyarországon. Oké, városokban él. Az azt jelenti, hogy az elég nagy piac. Vagy rosszul látom? Tehát mit tudom én, mondjuk 5 millió ember az elég nagy piac lenne azoknak, akik termelnének, de hát én tudom, hogy már nem képesek arra, mert elfelejtették, hogy hogy kell, mert a szüleik már abba hagyták, stb. Stb. Meg kellene újból tanulni. Jó, ez csak most egy példa, és nem nektek szóló példa, mert nem nektek mondom, hogy kellene megtanulni a termelést, akik itt tanultok, hanem nektek azt kellene megtanulni, hogy hogyan legyen több pénzed. És hogyan érd el azt, hogy legyen annyi pénzed, hogy a jó minőséget legyél képes vásárolni. Érted? Úgy, hogy mellette még tartalékod is tud lenni. Szerinted mennyinek kellene lenni akkor a, hogy jusson, maradjon, és az azt jelenti, maradjon tartalék is, és jó minőséget tudjál vásárolni. Mennyi jövedelemnek kellene lenni havonta, mondjuk egy kétszemélyes, tehát nem kétszemélyes, mondjuk egy kétfős kereső családnál, tehát ahol mind a kettő pénzt keres. Szerinted? Havi szinten, kétfő. 1 millió az kevés. Tehát, hogy jusson is maradjon. Így van, 2. 2 millió forint. Ez havi 2 millió forint. Hát havi 2 millió forint. Tehát mondjuk havi 2 millió forint. Te kellene gazdálkodnod. Jó, ha egyedül érsz, akkor mondjuk havi 1 millióval kellene gazdálkodnod. Az rosszul esne? Tehát ami annyit jelent, hogy ebben gazdálkodsz. Az rosszul esne? Hát de miért nem teszel azért, hogy keress ennyit? És azt mondod, hogy nincs mivel. Na most, én szoktam tájékozódni arról, hogy milyen üzletben milyen lehetőség van. Képzeljétek el. Ezt csinálom 91 óta. Hogyha elém kerül egy üzlet, akkor utána nézek, hogy milyen lehetőség van benne. De én még nem találkoztam olyan lehetőséggel, ami mondjuk egy több százmilliós piac lenne. Nem találkoztam. Oké? Hát lehet, hogy mit tudom én, egy multinacionális, milliárdos, dollármilliárdos egyén lépten nyomon találkozik ilyen lehetőségekkel. De én most a hagyományos ember szintjén gondolkodva. Oké? Mert ugye 91-től nézem ezeket, akkor még mondhatom azt, hogy tökéletesen átlag ember voltam, átlag élettel, átlag jövedelemmel.
és gondold végig, hogy több százmilliós piac. Az elég nagy üzlet. Az elég nagy üzlet, mondjuk 100 milliárdos, jó, mondjuk forintban számolva egyelőre, 100 milliárdos üzletek, azok elég jó üzletek. Tehát, hogyha egy kicsit tud számolgatni, egyszerű szorzás meg összeadás, egy kicsit számolgatsz, 300 millió tanítóra lenne szükség a bolygón, aki képes lenne arra, hogy átadja az embereknek a használható tudást, a mindennapokban használható tudást. Ahhoz, hogy legyen 300 millió tanító, az azt jelenti, hogy körülbelül 5-ször annyi emberre lenne szükség. Az 1,5 milliárd ember. Akkor azt mondjuk szorozd meg 12.500-zal, jó? És akkor rájössz arra, hogy az mekkora üzlet havi szinten. Mert minden üzletet úgy mérnek első lépésben, hogy mennyi a bevétel. Oké? Ha valaki szeret számolni, akkor akár gyorsan kiszámolhatja. Jó, és gondold végig, hogy milyen más üzlet van, amiben, ami ekkora? Tehát 1,5 milliárdszor 12.500. Számold már ki, az mennyi. Még ha azt átváltod dollárba és elosztod 400-zal mondjuk durván, hogy egyszerűség kedvéért, brutál. Az azt jelenti, hogy abból te nem tudnál elérni mondjuk 2 millió forintot ketten a pároddal. Ennyiből. Miért ne tudnál elérni? És ennek meg kell lennie. Ha nem lesz meg, akkor ezen a bolygón nagyon nagy baj lesz. Nagyon-nagyon nagy baj. Minek kell meglennie? Hát ennek a 300 millió tanítónak. Meg kell lennie azoknak az összegeknek, amit ott számolgat. Tehát gondolkozzatok el rajta. Tehát ugye sok nullát kell írni, úgy látom, hogy az jóval több. Akkor is jóval több. Hát eleve egy 1,5 milliárdszor 2500, és csak 400-zal osztjuk vissza. 47 milliárd dollár. Valamit rosszul számoltál. Hát mondom, az azt jelenti, hogy ugye a 12.500-at elosztod 400-zal, és azt megszorzod ugye a 12.500-ban a 400 hányszor van meg? 30 hányszor? Na, akkor a 1,5 milliárdot szorozd meg 30 valamány mennyivel. Annyi dollár, annyi euró. Oké? Mondom, az kb. 40-valahány milliárd. Így van, euró. Fejbe számolva. 40-valahány milliárd euró.
Mert ugye egyszerűsítettem, mert 12.500-at elosztottam 400-zal, kijött 30 valamennyi, és azt meg megszoroztam 1,5 milliárddal. Az több mint 45 milliárd. Oké. Okay. Jó? Dollár vagy euró? Havi szinten. Nem éves szinten, havi szinten. Tehát nem tudsz ebből elképzelni, hogy 2 millió forintot? Hát kiszámoltam annak idején 13 évvel ezelőtt, hogy ki tudnánk vásárolni közösen az egész adósságállományát az országnak. Úgy, ahogy van. Illetve fizetni. Mi, PPH-sok, érted? Gondold végig, nem egyedül, közösen. A jut is marad is alapon. Ezt 13 évvel ezelőtt kiszámoltam. Nem most, 13 évvel ezelőtt. Tehát gondoljátok végig, hogy miért jó neked egy olyan élet, ahol fillérezned kell, érted? Tehát akkor ki kell számolni, hogy na most ezt megvehetem, nem vehetem, kijövök belőle, nem jövök ki. Miért jó ez? Megkérdezném a nejemet, hogy melyik élet volt jobb, mikor törődni kellett azzal most, hogy köthetünk rá, nem köthetünk rá, vagy esetleg a mostani. Szerinted mit válaszolna? Itt van a teremben. Úgyhogy, szóval gondoljátok végig, és akkor emberek beszélnek üzletről. Miről van szó? Én tudom, mi az igazi üzlet. Emberek meg csak pofáznak. Érted? Tehát azt, amit mi csinálunk, nézzük meg gyorsan, hogy mit csinálunk, jó? És beletekerek. Mennyi időm van, nem túl sok. Gondoljátok végig, van 26 témánk. Ezek a témák körforgásban működnek. Ugye ezt, akik itt tanulják, tudják. Régen a körforgás 2 év alatt lement, majd 3 év. Most úgy, hogy még a témákban közel nem tartunk a felénél, az előző körforgás 5 évvel ezelőtt ért véget. És nem tartunk a felénél. Nem tartunk a felénél. És 5 év alatt ment le az előző körforgás. Tehát ott fejeztük be az egy kört, és onnan indult a kör, és most nem tartunk a felénél, és 5 év elment, több mint 5 év. Akkor gondold végig, hogy nem egy hónap, meg nem 2 egy téma. És gondold végig, hogy mindennek az alapja az, amit ott látsz. Amit úgy hívnak, hogy etika. Ha a bolygón mindenki etikusan működne, akkor itt szeretett korszak lenne. Ez akkor, amikor tanultuk, ez 4 hónapos képzés volt. Tehát szeretett korszak lenne a bolygón. Ahol nem lenne szűkölködés, nem lenne elnyomás,
ahol az emberek szeretik egymást, és képesek arra, hogy együttműködjenek. De nem véletlen, hogy a második képzésünk az eredményes tanulás. Tehát, hogy az ember egyáltalán képes legyen eredményesen tanulni. Mit jelent az eredményes tanulás? Az azt jelenti, hogy be tudod építeni a tudást az életedbe. Tehát nem úgy tanulsz, mint az iskolába, hogy vissza kellene mondani, hogy mit tanultál az iskolába, akkor lehet, hogy egy órában se tellene, és a 8 évet összefoglalnád. Hanem azt, hogy azt utána használni is vagy képes, azt a tudást. Vagy itt van például az önismeret, ami az egyik életterületünk, hogy mennyire ismered saját magad működését. Nem csak a szerveidet, mert azt lehet, hogy tanultad biológiából. Vagy lehet, hogy esetlegesen még végeztél is olyan iskolát, ahol tanították, hogy hogy működnek a testünk, hogy működik. És a testünkön belüli szervezet hogyan működik. Hanem az, hogy hogyan működik még másik két dolog az életedben. Hogyan működik mondjuk az elméd, vagy hogyan működik a lelked, ami legalább olyan fontos működési szempontból, egyesével az elme annyira fontos, mint a test működésének ismerete, a lélek működésére legalább annyira fontos, mint a test működésének az ismerete. Tehát külön-külön. Tehát, hogyha valaki jól ismeri a testének a működését, akkor még a tudásnak egyharmadánál sincs. Vagy itt van például, hogy a vérmérséklet. Részletesen. Ugye a vérmérséklet ismerete. Itt megint csak saját magunkkal kapcsolatos vérmérséklet, vagy másokkal kapcsolatos vérmérséklet, hogy az ember könnyebben tudjon bánni saját magával, jobban megértse saját magát, nem véletlenül jön egymás után, illetve megértse másoknak a működését. A vérmérséklet alapján értse meg. Vagy itt van a következő, nem véletlenül még mindig hangulat, ami, ha az ember megismeri az emberi hangulati működéseket, akkor megismeri jobban a saját működését, és megismeri más embereknek a működését. Tehát nem tudom, látod-e, hogy ez még mindig összefügg önmagaddal, de már itt is szerepet játszik másoknak a megismerése. Mert az, hogy másokkal hogyan bánsz, ez egy másik életterületed. Van az önmagaddal való bánásmód, és van a másokkal való bánásmód, amiben beletartozik a szüleid, a párod, a gyereked, és más emberek, más egyéb emberek. Tehát ez azt jelenti, hogy 4 terület. Tehát önmagad, szüleid, párod, gyereked, mások. 5 terület. Tehát nyilván a másokkal való bánásmódba tartozik bele a 4 terület. És ez mind külön-külön életterület. És ezek a képzések, ami másokról is szólnak, segítenek abban, hogy te képes legyél boldogulni azokon a területeken. Ezen a 4 területen. Vagy itt a következő, személyiségfejlesztő. Ez megint egy kicsit rólad szól, hogy a te
személyiséget fejlődjön, illetve már másokról abban szól, hogy legyél képes mások személyiségét fejleszteni. Tehát ha megismered a személyiségeket, tehát hogy neked milyen a személyiséged, akkor rá tudsz arra is jönni, hogy másoknak milyen a személyisége. Sőt, tudsz is abban segíteni, hogy másoknak jobb legyen a személyisége. Nézzük tovább. Elnyomás feloldó. Ami azt jelenti, hogy bénán működik az ember, hogyha elnyomásban van. És az elnyomást meg kellene tudni, illetve tudni kellene kezelni. Tehát meg kellene tudni, mint ismeretet, és tudni kellene kezelni. Tehát az elnyomást. És természetesen az elnyomókat is. Tehát egy ember nem boldog, nem fejlődik, akkor tudti, hogy elnyomás alatt áll. Tehát ezért, hogy az ember képes legyen a saját életében, vagy mások életében az elnyomást kezelni, akkor ennélkül az ismeret nélkül nehéz lenne. Vagy ott van, hogy önbizalom teremtő. Megint miről szól? A te önbizalomadról, illetve, hogy másoknak tudjál benne segíteni, hogy képes legyen más is az önbizalmát megteremteni. De ha te se vagy képes rá, mert nem csinálod, hogyan segíts ebben másoknak? Tehát itt megint rólad is szól a történet, meg másokról is szól a történet. Szeretett teremtő kócs. Ugye alapvető energia kellene, hogy legyen az ember életében. És itt megint arról szól a történet, hogy te mennyire vagy képes ezt az energiát működtetni. Vagy mennyire tudsz másoknak segíteni abban, hogy képesek legyenek ezt az energiát működtetni. Vagy nézzük tovább. Itt van a gyereknevelés kócs. Hogy a jövő társadalma az ne az legyen, hogy az emberek félelemmel vannak tele, mert kialakítják a szülők a gyerekekben a félelmeket. És ezáltal bénán működnek az életben, mert az alapvető, egyik alapvető problémája az embernek a félelem. Vagy ott van a párkapcsolat, amiben éppen témában most vagyunk. Párkapcsolat. Hát két ember, aki együtt él, nem tud egymással bánni, akkor tele lesznek konfliktusokkal. Ha konfliktusokkal vannak tele, akkor ez befolyásolja negatívan az életüket. És a többi életterületükre is keményen kihat. Tehát a férfinak meg kellene tanulni, hogyan bánjon a nővel, a nőnek meg kellene tanulni, hogy hogyan bánjon a férfival. És ez sem egy egyszerű dolog. Hát utána majd lesznek olyan képzések, hogy egészségteremtő, ez a következő témánk majd. Tehát az egészség fenntartása, de ha létrejön egy betegség, akkor minél hamarabb ki tudjál jönni egy betegségből. Megtaláld a betegségnek a valódi okát. A betegségnek a fizikai ok az csak egy közvetett oka. A közvetlen okát kell megtalálni. Ami azt jelenti, hogy miből fejlődött ki a fizikai ok. És az emberek nem nagyon tudnak erről semmit. Eljárnak germán medicinára, fizetnek egy vagon pénzt, közben itt a töredékért meg tudnák tanulni. Mindegy, ők tudják.
Tehát azért a pénzért mondjuk, amit a germán medicinában tanítanak, azért itt nem tudom hány képzésen tudnának tanulni. Jó sokon. Nem csak. Ugye az egészségteremtő. Boldogságteremtő kocs. Ugye a boldogságnak vannak feltételei. Ennek ismeretének hiányában az ember nehezen tud boldog lenni. Akkor sem tud boldog lenni, hogyha elnyomják természetesen. Akkor sem tud boldog lenni, hogyha szűkölködnie kell. Tehát sok összetevője van, de mégis ezeken túlmenően vannak bizonyos feltételek, amit az embernek ismernie kellene. És ennek hiányában az ember igazából azt se tudja, mi az, hogy boldogság. Sokan összekeverik a szerelmet a boldogsággal. Célmegvalósító kocs. Ma már beszéltem erről, nem itt ebben az előadásban, hanem ugye egy előzőben, hogy az emberek hogy összekeverik a célt és az eszközt. Sőt, a szükségleteket is összekeverik a célokkal. Tehát a cél megvalósítás az olyan, mint egy szakma. Ha egy szakmát jól megtanulsz, akkor jól fogod tudni végezni. A cél megvalósítást jól megtanulod, akkor jól fogod tudni a célokat megvalósítani. Erről szól. Tökéletesen úgy működik, mint egy szakma. Valaki megtanuljon helyesen kommunikálni, az nem azt jelenti, hogy beszélni, hanem azt jelenti, hogy képesség arra, hogy te úgy érts meg valakit, ahogy ő azt érti azon a kommunikáción, amit feléd közvetít. Egy. Kettő, hogy más megértse a te kommunikációdat úgy, ahogy te gondolod. Na, ez a helyes kommunikáció. És ezt lehet nevezni 100%-os kommunikációnak, hogyha valaki pontosan azt érti, amit a másik, és képes arra, hogy átadja úgy a kommunikációt, hogy a másik megértse úgy, ahogy ő érti. Ez a 100% kommunikáció. Az emberek általában 10-15%-os kommunikáción működnek. Ami elég messze van a 100%-hoz. Tehát magyarul olyan 85-90%-ban félreértik a kommunikációját, és félreérti más kommunikációját. Király, nem kéne ezt megtanulni? Emberi bánásmód. Az azt jelenti, hogy az ember képes másokkal helyesen bánni. Ennek is vannak feltételei, hogy hogy kell az emberekkel bánni helyesen. Hát talán ezt is meg kellene tanulni ahhoz, hogy az ember az emberi társadalomban boldogulni tudjon. Hát nem állatok társadalmában vagyunk, hanem emberi társadalomban. Hatékonyság. Az, hogy az ember mennyire hatékony bármilyen területen, amiben hatékonyságra van szükség, hát elég fontos, hogy amibe belekezdesz, ott ne úgy működj, hogy ne legyél hatékony. Növekedés. A növekedésnek szabályai, feltételei vannak, a csökkenésnek is, de még a stagnálásnak is. Sőt, annak is, hogyha valaki belekezd valamibe, hogy milyen lépéseket kell végigcsinálni, hogy abból növekedés jöjjön létre. Vagy egy csökkenésnél mit kell csinálni, hogy növekedés jöjjön létre. És ez minden életterületen igaz, mert minden területen, életterületünkön lehet növekedés, meg lehet csökkenés, meg azt is mondhatnád, hogy lehet stagnálás, de a stagnálás az a visszafejlődés kezdete. Hát ez is elég fontos lenne. Vagy itt van például a leszoktató kocs, nem mindenkire érvényes az, hogy valamiről, egy rossz szokásról
le kell szoknia. Mert van akinek, vannak olyan emberek a Földön, nem nagy számban, akinek semmilyen rossz szokásuk nincsen. De a környezetükben hány olyan ember van, akinek van rossz szokása? Nem kellene nekik segíteni, hogy a rossz szokásaikról lemondjanak? Vagy itt van a pénzteremtő kócs. A pénzteremtő kócs, vagyis a pénzteremtő képessége az embernek, megint, ha egy skálán ábrázolnánk, mondjuk lehet 100%, vagy lehet 0. Oké? Na most, vajon a te pénzteremtő képességed, az hol helyeznéd el? Hány százalékos? Nem kellene fejlesztened? Én magam megítélése szerint az enyém az kb. 85%. Jó, és akkor ahhoz képest nézzétek meg a sajátokat, sajátokért. Jó? Tehát nem 100%-ra ítélem meg a sajátomat sem. Világos? Pedig én mennyivel az átlag fölött vagyok? Nagyon sokszorosan. Oké? Ugye a megítélésem szerint az emberek pénzteremtő képessége szintén olyan 10-15% szinten van. Oké? Szervezetvezető. Vezetés. Emberek vezetése. Nem autóvezetés, emberek vezetése. Ha az ember boldogulni akar, akkor meg kell tanulni azt, hogy hogyan kell az embereket vezetni úgy, hogy azok kövessenek. Tehát, hogy kövessenek. Oké? Miért kell ezt megtanulni? Mert ahhoz, hogy szabad lehess, követőkre van szükséged. Mert a követők hozzák létre, akármilyen hihetetlen, a te szabadságodat. Érted? Tehát mindig a követők hozták létre az emberek szabadságát. Nem ők saját maguk. Ha azt gondolja valaki, hogy saját maga szabad tud lenni, akkor óriási tévedésben van. Olyan mértékben szabad valaki, amilyen mértékben követik őt. Oké? Tehát téged nem követ senki, akkor te egyáltalán nem vagy szabad. Problémák időnként szoktak jelentkezni az életben, nem? Nem kéne tudni megoldani? Vagy esetleg megelőzni? Vagy nem kellene ilyen dolgokban segíteni másoknak? Vagy itt van a sikerteremtő kócs. Miért büdös egyeseknek siker? Miért? Melyik jobb? A sikertelenség az életben, vagy a sikeresség az életben? Hát ha te azt mondod, hogy a sikertelenség jobb az életben, akkor te valami, hát azt tudom mondani, hogy gyagya vagy. Tehát nem kellene megtanulni azt, hogy hogyan legyél sikeres, és esetleg megtanulni azt, hogy hogyan teremts a környezetedben, hogyan hozzál létre sikeres embereket. Nem jó lenne? Vagy itt van például a szervező kócs. Hogy képes legyél bármilyen munkafolyamatot, vagy egy szervezetet megszervezni. Érted? Tehát szervezetet vagy munkafolyamatot megszervezni. Nem kell ilyen az életben. Lehet, hogy alkalmazottként nem kell, de akkor mindig számolgathatod most, hogy mit vegyek,
megveszem a legolcsóbbat. Igaz, hogy rossz az egészségemnek, aztán ráköltöm majd az egészségügyre. Többszörösét annak. Oké, de hát nyilván hát jó üzletet kell csinálni az egészségügyi tulajdonosoknak, tudod. Tehát annyira humánus ember vagy, hogy nekik jó üzletet csinálsz magadból. Vagy itt van a marketing coach, hogy képes legyél reklámozni, vagy értékesíteni valamit. Mondhatni azt, hogy akár eladni önmagad. Nem az utcán, tudod. Nem erre gondoltam. Tehát, hogy követőkre lej, érted? Tehát gondold végig, a vezetők eladják magukat a követőiknek. És a követők megveszik a vezetőket. Ezért követik, érted? Vagy itt van konfliktusokat. Mindenki zseniálisan felold. Hát ha zseniálisan feloldanák az emberek a konfliktusokat, a legnagyobb vezetők sem képesek erre. Ha lásd, akkor nem lennének háborúk. Mert minden konfliktust föl lehetne oldani, és nem lenne háború. Hol állunk ettől? Hát még a legtöbb család otthon is háborúzik. Férj meg feleség. Csörte. Csak már nem karddal csinálják, hanem szájjal, tudod. Na így van. És akik itt tanulnak, fejlődnek, képességű válnak megoldani az életüket, és eljutni a szeretett korszakba, az aranykorba. Tehát nehogy már valaki azt képzelje ezen a bolygón, hogy úgy lehet bekerülni egy szeretett korszakban, úgy, ahogy most vagy. Hát ez utópia lenne. Egy szeretett korszakban úgy lehet bekerülni, hogy képes vagy szeretni másokat. Elfogadni másokat. Feltétel nélkül. Érted? Ha olyan helyzet van, akkor azt képes vagy kezelni. Nem úgy, hogy fogod és kiakadsz, mint az inga óra. Tehát a szeretett korszakba tudással lehet bejutni. Na most képzeld, de melyik korszak lenne jobb? A mostani, vagy egy szeretett korszak? De a szeretett korszak bárki szerint létre tud jönni magától. Mert egyesek azt gondolják, akik csökkent agyú gondolkodásukkal, hogy majd fölemelkedik az emberiség meg a bolygó rezgése, és ezáltal létrejön magától a szeretett korszak. Hát, aki ezt kitalálta, az elmebeteg. Oké, erre csak ennyit tudok mondani. Tehát itt a bolygó rezgése az emberiség rezgésétől függ. És hiába emelné föl bárki az emberiség rezgését. Mitől emelkedne föl? Mitől? Tehát az embereknek a rezgése, tudod, mitől emelkedik föl? A szeretettől. Oké? Ugyanis minden, amit itt láttál, 26 pontot, abban ott van benne a szeretet. Mind a 26-ban. Minek alaptézise, alapja, teljes alapja a szeretet. Minden. És ott kezdődik, hogy az emberek szeretet alapon működnek. Felnőttként? Persze a kisgyerekek valamilyen szinten igen. De a felnőttek?
Ilyet látsz? Hát a szeretetben ott van az önzetlenség, érted? De ott van az is, hogy képes nemet mondani. Hogy fér ez a kettő össze, hogy önzetlen is, meg nemet is képes mondani? Hát a szeretetben benne van az, hogy minek az érdekében mond nemet, és minek az érdekében önzetlen. Vajon a legnagyobb jó érdekében önzetlen? Vagy a legnagyobb jó érdekében mond nemet? Vagy önérdekből? Pökhendi önérdekből? Gondold végig. Mert ez a kettő, ez látszólag ellentétes. A nemet mondani, meg az önzetlenség. Mégse ellentétes. Mert a legnagyobb jót kell nézni. És az, hogy mi a legnagyobb jó, az bizony etika. Az ott van az etikában. És ha az emberek ezeket megtanulnák, akkor tényleg alkalmasak lennének arra, hogy szeretett korszakba jussanak. De meg kellene tanulni. Nem majd. Itt az idő. Eljött az idő. Meg kell csinálni. Vagy haladunk arra felé, amerre most az emberiség halad, a nagy-nagy-nagy bizonytalanság felé, és az egyre rosszabb és rosszabb felé, vagy létrehozunk egy szeretett korszakot. Nincs más választás. De a választás az milyen egyénként, egyesével, nem másé, te mondasz igent a szeretett korszaknak, vagy te mondasz igent a romlásnak. Választás a tied. Nem másé. Nem fog helyetted senki választani. És várjuk, hogy jó döntést hozzák. Köszönöm szépen a figyelmedet, szeretlek benneteket. Kérem vissza a házigazdákat. Köszönjük Szedacsik Miklós mesterkócsnak a képzésünket, a bemutató részt. Hát ugye ilyenkor mindig nehéz mit mondani, meg megszólalni, mert ebben megint hát benne volt tényleg minden olyan dolog, amire szükségünk van, meg az embereknek szüksége van. Nem majd, hanem most. Ugye miért kezdtem el a Nyílt Akadémiánál tanulni? Azért kezdtem el, mert azt láttam, hogy óriási hiányt tölthet be az én életemben az, amit itt kaphatok. És azt láttam, hogy máshol ilyen nincs. Tehát az, hogy egy helyen minden olyan fontos dolog, amivel az életemet jobbá tudom tenni, egyszerűen én nem találtam. Pedig én kerestem, éveken, sok éven keresztül kerestem ugye azt, hogy hogyan tudnám az életemet jobbá tenni, mivel, hogyan találtam dolgokat, ilyen kis morzsák voltak. Jók voltak azok, de szerintem egy ember nem lakik jól egy morzsával, nem? Vagy még két morzsával sem tudunk jól lakni, nem? De még talán egy tenyérnyi morzsával sem tudunk jól lakni. Tehát nem tudom, te hogy vagy vele, én nem kívánok kis morzsákkal jól lakni, én szeretném az egészet. Tehát én kis tehetetlen vagyok, én úgy gondolom, hogy ezt szeretném. Úgyhogy én ezt találtam meg itt a Nyílt Akadémiánál, ezért kezdtem el, mert volt egy ilyen sejtésem, hogy itt amikor a mesternek láttam az első teljes előadását, akkor én azt láttam belőle, hogy itt teljes körű életjobbítást kaphatok, olyan dolgokat kaphatok, olyan tudást és módszereket, ami gyakorlatilag eltitkolt tudás és módszer. Mert erről az embereknek nem beszélnek furcsa módon. Szóval, ha te nem akarsz morzsákat és szeretnél jól lakni, akkor itt a helyed.
Az életem legjobb döntése volt az, hogy nem az egyik legjobb, hanem a legjobb döntése volt az, hogy elkezdtem itt a PPH Nyíltakadémán tanulni, és azóta is itt tanulok. Hál' Istennek a párom is elkezdte szintén velem együtt. Hogy mit adott nekem, ezt nehéz, borzasztó nehéz megfogalmazni egy pár mondatban, hogy mit kaptam, gyakorlatilag 7 éve lesz lassan, hogy itt tanulunk a mestertől. Egy pillanatig nem bántam meg, egy percét nem bántam meg, és hadd mondjam el nektek, hogy sokkal, de sokkal többet kaptam, mint amit vártam. És sokkal, de sokkal többet kaptam, mint amennyibe kerül maga a képzés. Tehát a képzésnek az ára, az egy annyira jelentéktelen összeg, az a havi, most jelen pillanatban 12.500 forint akciós áron, ez egy annyira egy jelentéktelen összeg, hogy ahhoz képest, amit itt kaptam, sokkal, sokkal több. Hát ugye egy közösség vagyunk. Tehát az előbb az előadásban ugye elhangzott, szeretett világát létre kell hozni. Na most kérdezem én, hogyan tudjuk létrehozni egy közösség, egy szeretett alapú közösség nélkül? Hogyan lehet létrehozni egy szeretett alapú világot? Ha nem így, hogy egy növekvő szeretett alapú közösség részesei lehetünk, és részese tudsz lenni, hogyha most te hallgatsz engem. Gondolkodjunk már el ezen egy picit, hogy hogyan lehet szeretett alapú társadalmat, új világot létrehozni, szeretett alapú közösség, egyre növekvő közösség nélkül. Hát nem lehet másként, mi vagyunk az egyetlen. Az egész bolygó szinten mi vagyunk az egyetlen. Tehát azt, amit a Szelecsik Miklós mester coach mondott, azt mi maximálisan alá tudjuk támasztani, meg tudjuk erősíteni, mert mióta itt tanulunk tőle, egyszerűen azóta kezdett az életünk minden területe egyre jobbá és jobbá válni. Nem volt más. Tehát hiába keresgéltem 1100 millió helyen a párommal, semmi. Nem lett jobb az életünk, tudjátok mi történt? Picit jobb lett, utána meg bum, visszaesett, ötszörösen, tízszörösen, sokkal jobban. Ez történt. És ott bólogattok többen. Miért? Mert igazam van. Mert nektek is, ti is ezt értetek át, nem? Erről van szó. Ezt akarjátok, emberek? Hát ébredjünk már fel. Itt van egy megoldás, itt van egy közösség. Mi vagyunk a megoldás, mi vagyunk a kiút az emberiségnek. Nincs más, nincs más. Mi kellünk az emberiségnek, mi vagyunk a kiút. Oké? Tehát ezt értsétek meg ti, meg értsétek meg a többiek is, hogy az egyetlen kiút, ti vagytok az egyetlen kiút. És akik jönnek majd ide, ők is a kiút lesznek a többi ember számára. Fogjunk már össze. Ne csak a kezünket fogjuk meg, ami most fog következni majd hamarosan, hanem fogjunk már össze. Működjünk együtt. Ugye iskolás gyerekünk van. Most elment versenyre. A héten. Mi lett belőle? Hát nem ért el eredményt, és ugye a gyereket ez úgymond lelombozta. És akkor meg kellett vele értetni, mit? Hát azt, hogy verseny. Versenyre küldik a gyerekeinket, hogy versenyezzenek másokkal. Hát együttműködésre kellene nevelni őket, meg összefogásra. Hát hogyan akarunk egy jobb világot létrehozni, ha nem arra neveljük a gyerekeinket, hogy együttműködjenek egymással, pozitív dolgok érdekében, cél érdekében. Hát széthúzásra nevelik az embereket, a gyerekeket széthúzásra, ellenségeskedés nevelik a versennyel, a versenyzéssel. És akkor akarunk egy jobb világot és csodálkozunk rajta, hogy ilyen világban élünk. Hát ébredjünk már fel. Én egyből mondtam a páromnak, hogy nem menjen a gyerek. Mindegy, elment, és megtapasztalta Ivett is, a párom is, meg a gyerek is, hogy nem jó versenyzés. Ne akarjon menni többet versenyre, semmilyen versenyre ne akarjon menni többet.
És nem is akar. És már nem is akar. És akkor se akart egyébként elmenni. Mindegy, tehát, hogy befejezzem röviden, tényleg. Egyszerűen, tudom, vannak itt többen, akik arról számolnak be, hogy több dologgal is foglalkoznak az életbe. Mert úgy hozta a sors, hogy nem csak egy dologgal foglalkozol, hanem több dologgal is foglalkozol. Tedd fel magadnak a kérdést. Szolgálja az a többi ember érdekét, jövőjét? Szolgálja az emberiség érdekét, jövőjét? Amivel foglalkozok, az a sokfajta dolog? Nem kellene esetleg koncentrálnia az embereknek a figyelmét és az idejét arra, hogy összefogjunk, közösen is létrehozunk egy jobb világot? Tehát gondolkodjunk már azon, hogyha az időnket mire fordítjuk? A hülyeségekre fordítjuk, vagy ami csak nekünk jó, mert úgy érezzük, hogy ez nekünk jó, vagy arra fordítjuk, hogy ne csak mi legyünk a fontosak, hanem a többi ember is, hiszen jobb világot létrehozni nem lehet úgy, hogyha csak magunkat helyezzük előtérbe, és csak ami nekünk fontos, nem? Szóval én azt tudom neked javasolni, hogy ha ezen egy picit el sikerült gondolkodnod, és sikerült ezt egy kicsit mérlegelned, amiket így elmondtam, akkor hozz egy jó döntést, és hogyha egy kicsit is nyitott vagy arra, amiket elmondott a mester, és amiről beszélünk, akkor itt a helyed. Ha nem vagy nyitott rá, akkor pedig a jó Isten se fog megmenteni attól, hogy ami rád vár majd. Úgyhogy ennyit szerettem volna röviden elmondani, most átadom a szót a páromnak. Köszönöm. Én tudom, hogy a mai világban ilyen elnyomás alatt nagyon sok családnak az a 12.500 forintos havi tandíj. Hát sok. Vagy meg kell nézni minden fillért, hogy hova tesznek az emberek. Amikor mi elkezdtük a képzést 7 évvel ezelőtt, voltak olyan hónapok, hogy az utolsó fillérüket a tandíjra kifizettük. De... megérte az utolsó forintos. De az utolsó fillérig megérte, és mindig, minden alkalommal segítettek minket a fentiek. Valahogy még sokszor mi sem értettük, hogy jutottunk pénzhez. És mindig segítettek, támogattak, hogy igen, tudjuk tanulni, eszünk ágában nem lett volna abba hagyni soha. Mert éreztük azt, még az elején nem tudtuk, mi vár ránk. De éreztük azt bent, hogy ez a mi útunk, ez nekünk kell. És ahogy telt az idő, annyira hálásak vagyunk Szedlacsik Miklósnak, hogy ezt a szervezetet létrehozta. Mert el tudtuk azt érni, ami a mai világban úgy gondolom, hogy egy nagyon-nagyon-nagyon szép eredmény, hogy a segítségével vállalkozók lettünk, és nem kell egyikünknek sem munkahelyre járni. És megtapasztalhatjuk milyen azt, hogy egyre szabadabban élünk. És ez a fő bevételi, tehát ez a PPH származó jövedelmünk, ugye a fő bevételi forrás. És ezt lehetővé tette nekünk, hogy hónapról hónapra attól függ, mennyit dolgozunk, mennyit teszünk a közös céljainkért, az egész szervezet közös céljáért, attól függ a jövedelmünk mértéke is. És tapasztaljuk, hogy igen, ha azt teszünk... igazságos. Igen, ha azt tesszük, amiért ide leszülettünk, és minél több embernek elvisszük a jót, elvisszük ennek a lehetőségét, ennek a csodálatos dolognak a lehetőségét, hogy megismerjék, és ők is kezdjenek valamit az életükkel, és ismerjék fel azt, hogy miért vagyunk itt, miért születtünk ide le, akkor már megérte. És sokszor megkapjuk azt, hogy a Szedlacsik Miklós ilyen, a Szedlacsik Miklós olyan.
ha valaki ide állna elém, és azt kérdezné, hogy ki az az ember, akiben én feltétel nélkül megbízom 100%-ig, én azt mondanám, hogy a Szedlacsik Miklós az az ember. Még magamban sem bízom meg annyira, mint ő benne. És mást nem is igazán tudnék mondani, akiben 100%-ig feltétlen nélkül meg lehetne bízni. Nyilván itt ti ültök, nyilván egyértelmű, Szedlacsik Miklós után, de többi emberre mi a helyzet? És ha ő nincs, akkor mi ilyen dolgokat elérni, hogy most itt állunk több száz ember előtt a színpadon, házigazdaként, és egyre jobb az életünk minden területe, ha ő nincs, miért? Soha nem tudunk magunkból kihozni. Ezt mind ő, neki köszönhetjük, mert ezt ő hozta ki belőlünk. És végtelenül hálásak vagyunk neki, és még élünk, meg még azon túl is. Azon túl is. És úgy gondolom, hogy itt mindannyian ezt a hálát érezzük a szívünkben. És így karácsony közelettével én azt kívánom mindenkinek, hogy ne csak karácsony köré érezze azt a szeretetet, a hitet, a reménységet a szívében és magában, hanem minden egyes nap. És minden egyes nap higgyétek el magatokról, hogy képesek vagytok bármire. Itt vagyunk egymásnak, segítjük egymást. Itt van ez a csodálatos közösség, és sikerülni fog, együtt sikerülni fog. Segítünk egymásnak. Szeretjük egymást, és támogatjuk egymást. És kívánom minden embernek, hogy élje át azt, amit mi átélünk. Köszönöm. Hogyha úgy látod, hogy érdekel az ajánlatunk, akkor örülünk, hogy a részvételeddel megtiszteltél minket, és várunk szeretettel közénk. Mielőtt kimennénk a teremből, alakítsunk egy kört, ahol a következő módon megfogjuk egymás kezét. Bal tenyér felfelé néz, jobb tenyér pedig lefelé, és így áramoltassuk egy kicsit az energiáinkat. És még egyszer hálás szívvel megköszönjük mesterünknek, Szedlacsik Miklósnak, hogy a mai nap házigazdái lehettünk, és megköszönjük mindannyiótoknak az együttműködést és a szeretetet. Nagyon jó utat, széles utat kívánunk mindenkinek hazafelé, és sok-sok szeretetet az életetekben. És boldog karácsonyt kívánunk mindenkinek, és természetesen boldog új 2021-es évet. Köszönjük! Köszönjük szépen!